gyerekek! Meggyőtt Csirke bácsi a tyúkember! Én mondok ma nektek mesét a írdatlan bácsiról, gyerekek! Vol, nem vol, a írdatlan bácsi. Ugye neki szokták mindig mondani, hogy írdatlan bácsi, gyűjjék már, nézném már meg a gyerekeket, hogy rosszak-e, vagy nem jók a gyerek. Na, írdatlan bácsi egy reggel ugye föltápászkodik, nagy álmosan, így a lapaj kezével így csinál, és a kis csipát kinyomja a szeméből, de akkor hallja ám, hogy valahonnan oldalról kiabálnak már neki. Írdatlan bácsi! Nézd, hogy én vagyok írdatlan bácsi, hát akkor biztos nekem mondja, hogy írdatlan. Kimegy, meglátja tényleg oldalról a ember, mondja, írdatlan bácsi, nézzél már meg a gyerekeket, rosszak-e, vagy nem jók? Nézzél, írdatlan bácsi, és valóban ott van egy kicsi terepen, legalább 5, de lehet, hogy 6, vagy akár 7 gyerek. És az egyik ugye erre megy, vagy a másik ugye amarra, a harmadik megint erre, meg arra, de mire a harmadik már amarra menne, addigra az egyik már visszajön. Hát nézi a írdatlan bácsi, hogy a kicsi lábukkal a gyerek mit csinálnak. Látja már, hogy meg kell nézni a írdatlan bácsi közelről, hogy milyen valóban már a gyerek, rossz vagy nem jó. És kiszemel egy ilyen kisebb kis gyereket, ugye, nem olyan túl kicsi, nem is olyan túl nagy, hanem olyan kis gyanús, közepesebbecske gyerek. Ugye van rendes kicsi gyerek, rendes nagy gyerek, ez olyan kis gyanúsan közepes gyerek. Látszik ám, hogy így a kicsi kezével a gyerek így tekerget, vagy a lábát így rakja így a gyerek egyiket a másik után. Látja ám a írdatlan bácsi, nem valami jó a gyerek. Gondolja, oda áll már a gyerek mellé. Na de mekkora is volt ez a odaállás? Ugye, mert azt mondjuk, hogy akkora volt a odaállás, mint mondjuk egy vagon. Hát nagy a vagon, nagy. Na de azért az odaállás mégis nagy. Vagy ha azt mondjuk, hogy akkora volt az a odaállás, mint egy óriási, vajasra kidüllett, baromba puffadt hangár, hát az is kicsike. De ha azt mondjuk, hogy akkora volt a odaállás, de ezt már 2 galaxis közé kell képzelni. Egyik galaxis, a másik, és közé. Hogy az mekkora az a óriási, hasáb alakú világ űrszelet, az a kozmikus, gigás brutyó. Akkora volt az oda. Na, abban a szempillantásban az a gyerek menten megfellebbződött. A írdatlan bácsi megfellebbezte. Ott állt a gyerek, és el lett vitatva neki a joga. Hát már eleve ugye nem nagy joga van egy gyereknek, egy kis közepesebbecske gyereknek, hát mekkora lehet a joga? Hát maximum, mint egy nudli. De még ezt is a írdatlan bácsi elvitatva megfellebbezte. Abban a pillanatban a gyerek kis puha teste meg a valóság között képződött egy hajszál vékony lyukhézag. És az a lyukhézag, mint egy nejlon zacskó, rászívódott a gyerek testére. És ott állt a gyerek rajta jogosulatlansággal, kérem. És akkor már csinálhatod bármit, mert így mozgatta a lábát, a szemével pisloghatott, akár jobbra, akár balra. Nem volt már neki joga. A viszont.